Mit csinálsz, Francikám, felveszed? Nem, SMS-t írok. Kiskakas kipukorékolás kér. Kiskakas kipukorékolás kér. A kiskakas kipukorékolás kér. Mitlovsz, kitlovsz. Miklos, kiklops, kér. Mitlovsz, kitlovsz. Miklos, kiklops. Gips, klipszet, lovsz, kitlovsz. Gips, gipset, lops. Gipset, lops. Kiklops. Klipklops. Kiklops. Mitlovsz, klipklops. Kiklops. Na, eleve. Mitlovsz, klipklops. Társalós hús. Lovsz, klipklops. Miklops. Kiklops. Társalós hús, lops. Kiklops. Kliklops. Kiklops. Igen. Majd Harley Davidson. Hi David. Hi David. Hi David. Harley Davidson. Hi David. Arnold Schwarzenegger. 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 Nácineger. Schwarzenegger. Schwarzenegger. Adolf Hitler. Adolf Hitler. Adolf Hitler. Adolf Hitler. Angelina Jolie. Angelina Jolie. Átadták Akibát. Attack Kakka. Közben két kicsi. Közben kicsi kicsi. Ezt Francikám, ezt nem kell. Itt ezt nem a tanácsolni. Ezt nem Mit nézem. sütsz, kis szücs. Mit sütsz, kis szücs? Társalós hús sütsz, kis szücs. Egy moszkvics kulcs. Egy moszkvics kulcs, egy moszkvics kulcs, kulcs, a szájban moszkvics kulcs. Mit sütsz, kis szücs. Tehát most moszkvics kulcs, az sütsz, kis szücs. Mit sütsz, kis szücs? Tehát moszkvics kulcsot sütsz, kis szücs. Várj, most már. Már mit szólsz hozzá?